Hatalmas volt az érdeklődés az immár 12. Arrabóna állásbőrze iránt, ezúttal is a kamarai székházban. Mintegy 2000-en érdeklődtek a lehetőségek iránt. Átalakult a munkaerőpiac, és ezt bizony az állásbőrze szervezői is megérezték, míg korábban inkább a fizetés, most már a stabilitás a legfontosabb a munkát keresők számára. Pár évvel ezelőtt azért az mozgatta az álláskeresőket, hogy az infláció miatt kerestek egyre jobban fizető állásokat. Most egyrészt az infláció még azért élő dolog, ugyanakkor érzik az álláskeresők is azt, hogy bizony a cégeknél a stabilitás rendkívül fontos számukra. Tehát olyan helyeket keresnek, ahol a fizetés is megfelelő, de hosszú távon biztonságban is érezhetik magukat. Egy mosonmagyaróvári társaság már visszajáró vendég a bőrzén, most is jól képzett munkatársakat kerestek. A cégünk Mosonmagyaróváron található, 2000 óta vagyunk azon a telephelyen, ahol jelenleg is gyártunk. Ide az Arrabóna állásbőrzére azért érkeztünk, hogy a kollégáink körét bővítsük. Fizikai állományba keresünk operátorokat, szakképzett fizikai állományunkba karbantartókat, akik akár elektromos karbantartók, mechanikus karbantartók, illetve szerelősori karbantartók, illetve mérnökállományunkba keresünk kollégákat, akik jó angol nyelvtudással rendelkeznek, illetve szakmailag tapasztalattal. A pénteki bőrzén is kiderült, továbbra is óriási igény van az ilyen jellegű rendezvényekre, ahol személyesen lehet találkozni a leendő munkaadókkal.